Na szerbusztok gyerekek, itt vagyunk egy új videóban, és azt szeretném nektek mondani két dolgot. Ma lesz egy olyan videó, amiben a Tordási Kalandparkba vagyunk, és hát ott fogok így videózgatni. A másik dolog pedig az, hogy ide a leírásba leteszem a csatornának a nevét, a CB Games, Csabi Bálint Games, ez az új csatornánk Csabival, és iratkozzatok föl oda is, és ott is lájkoljátok a videót, az első videó van fönt csak, de lesz több videó, sokkal több videó, és nem gameplayek lesznek, de néha-néha lesz gameplay. No gyerekek, köszönöm szépen a figyelmet! Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, szevasztok!